A Pécsi Konfúciusz Intézet kínai igazgatója tartott tai chi bemutatót a gyerekeknek és szüleiknek. A keleti országban ugyanis most tartják az őszközép ünnepet, ami egyfajta arató ünnep a kínai kultúrában. Hamarosan megkezdődik az új tanév az intézetben, így színes programokkal igyekeztek bemutatni munkájukat. Táncos, zenés előadásokkal készültünk, de kézműves foglalkozásokat is szerveztünk, és a holtsüteményt is megkóstolhatták a gyerekek. Ez egy különleges találkozás volt mind a gyerekek, mind a Konfúciusz Intézet tanárai számára. Mivel évente cserélődnek az oktatók, ezért úgy gondoltuk, hogy egy ilyen eseménnyel hozzuk közelebb a kultúránkat a magyar barátainknak. A kínai oktatók csupán néhány napja érkeztek Magyarországra. Az írást, a nyelvtant és számos érdekességet tanítanak majd a gyerekeknek, akik jelentkeznek a Konfúciusz Intézet képzésére. Én a kínai kultúra sokszínűségét fogom bemutatni a tanulóknak, hogy jobban megértsék a két nemzet közötti különbségeket. Tanulnak majd arról is, hogy modern korban milyen az élet Kínában. A legfőbb cél, hogy szoros, jó kapcsolatot építsünk ki Magyarország és Kína között. Az ünnepi műsornak és a kísérő programoknak a köztársaságtéri általános iskola adott otthont. Ez a pécsi intézmény már a kezdetek óta együttműködik az intézettel. Azóta több iskola is csatlakozott hozzájuk, de ebben az épületben különleges helyszínen tanulhatnak a gyerekek. Mi egy kínai teremmel segítjük a nyelvoktatást, tehát biztosítottunk egy olyan termet, ahová a külsős gyerekek is jöhetnek, a dekorációtól elkezdve technikai felszerelés, minden adva van ahhoz, hogy egy szép kultúrát és megfelelő technikai háttérrel tudják az oktatást lebonyolítani. A Konfúciusz Intézet népszerűségét az is jól mutatja, hogy tavaly több mint 20 diák tett sikeres vizsgát a kínai nyelvből, idén pedig mintegy 50 tanuló jelentkezett a képzésre, akik most megismerkedhettek az igazgatóval és a tanárokkal is.